Csak a Talk Fusion kínál ilyen sokat ennyire olcsón. 8 csúcstechnikájú termék egy csomagban, bámulatosan alacsony áron. Videó-e-mail, videokonferencia, élő közvetítés, Fusion fal, videó megosztó, videóblog, e-regisztrációs űrlapok és videó automata válaszküldő. Vidd új dimenziókba üzleti kommunikációdat. Maradj kapcsolatban a barátaiddal és családtagjaiddal. A Talk Fusion mindezt könnyedén lehetővé teszi számodra. Nincs többé unalmas fekete-fehér e-mail. 60 másodpercnél kevesebb idő alatt vibrálóan színes videó e-mailt tudsz küldeni bárkinek, bárhova a világon. Válasz a több mint 400 gyönyörű, előre megtervezett sablonunkból, legyen szó üzleti vagy személyes használatról, akár több nyelven is. Együttműködhetsz bárkivel egy adott pillanatban. Tanítsd, oktasd és lásd élőben a kollégáidat és vevőidet a világon bárhol, egy csúcsminőségű videokonferencia segítségével. Takaríts meg időt, utazást és pénzt. Változtass egy közönséges találkozót élő nemzetközi eseménnyé. A Talk Fusion élő közvetítése lehetővé teszi számodra, hogy élő bemutatót tarts bármikor, bárhol a világon, korlátlan közönség számára. Hozd meg a számítógéped asztalát, küldj videót, csetelj a vendégeiddel. Életed eseményeit is elmentheted későbbi felhasználásra. A Fusion fallal csatlakozz a következő generációs online videokommunikációs eszközhöz, a világ első 3D-s közösségi és üzleti oldalához. Töltsd fel a videóidat, oszd meg a gondolataidat és a termékeidet a világgal. A legjobb az egészben, hogy nincs korlátozva, hogy hány falat hozhatsz létre. Használd a videó megosztót, hogy azonnal bármilyen videóüzenetet megoszd a barátaid közül bárkivel, vagy a 200 közösségi háló látogatóival. Egy kattintás, és mindenhol ott lehetsz. Mesélj a világnak a termékedről vagy a szolgáltatásodról, kommunikálj a családoddal, vagy egy vibrálóan színes videóblogban oszd meg a véleményed. Minek írnád le, hogy mire gondolsz, ha el is mondhatod? Fel akarod pörgetni az üzletedet? Különböztesd meg magad és tűnj ki a tömegből. A Talk Fusion a honlapod látogatóit bevételt termelő vevőkké teheti. E-regisztrációs űrlapoddal automatikusan megragadhatod az üzleti lehetőségeket. Engedd meg, hogy az emberek regisztrálhassák magukat a honlapodra, hogy ingyenes üzleti ajánlatot vagy értékesítési információkat küldhess nekik. Mi mindannyian tudjuk, hogy többször kell felvenni valakivel a kapcsolatot ahhoz, hogy a lehetséges vevőből tényleges vevő váljon. A videó automata válaszküldő nyomon tudja követni a lehetséges vevőidet úgy, hogy célzott videó e-mail sorozatot küldesz nekik az általad beállított időintervallumonként. Gondold azt, hogy egy kijelölt értékesítési csapat dolgozik neked napi 24 órában. Csatlakozz a következő nagy dobáshoz. Talk Fusion. Az emberek értik, szeretik, kívánják. 8 csúcstechnikájú videokommunikációs termék a szórakoztatásodra vagy az üzletedhez. Világszínvonalú támogatás és a legmagasabb szintű etikai előírások. Csatlakozz olyan céghez, amelyikben megbízhatsz. Használd ki a Talk Fusion képességeit már ma!